Hát most csinálunk külön. Most egy berendkezés. Jó napot kívánok! Szerbusztok! Mindenkit, Veres András vagyok. Muraszőlőben az amatőr láncfűrészes találkozóról jelentkezünk. Azok számára, akik még nem láttak villágérgépet személyesen, illetve stílogépet, elhúztam, kipróbálható. A villágérgép a 114.169 forintomba került, de már azóta az ára fejebb vidék. Ez a csodálatos helyedér járt hozzá, villágér felirattal. Ha megnézitek a Stigát, ugyanolyan hevedér van rajta, csak más színben, de nem is az a lényeg. Ez 250.000 forintos árérték arányban van, fordulatszám mérővel, ami azt jelenti, hogy üzemóra számláló és fordulatszám mérő. Olaszországban gyártják ezt a gépet, egyébként Svédország kezdte el gyártani. A beindítása piskosul egyszerű, 52,8 köbcenti a gép. Néhány pumpálás után. Hát most úgy látom a kijelzőnek reszelő, mert beázott, de majd kiszállott. Mert ugye van egy digitális kijelző, de ott megosztott magasztalásúra, szóval ezek szerint beázott. De a két működésünk nem befolyásolja. Itt nem méri, hogy mennyit vágsz. Igen. Eljött ez az idő, és ugye elrontottam. Vagy kiszárad ebbe a jó időbe, kifog. Fordulatszámban 9160-at mértünk maximálisan. Úgy vagyok vele, hogy eddig, amit használtam, nekem nagyon megelégedettséges utat. Egyetlen hibám volt idáig, ami jelentős volt, hogy ezt a damilvágó kést a gyárit elhagytuk, mert eltört a csavar, és ugye újat nem lehetett hozzávenni, csak szórás lévővel együtt, hát kigyártottunk. De akkor alapjában véve meg vagy elégedve? Meg. Boldog tulajdonosra lehet ez a fűkosza. Ez a világjelgép meg ugye egy olcsó kategória, na most róla azt lehet tudni, hogy nagyon sokan azt mondják, hogy szart kívánni, hát nem. Ha most megnézitek, ez Szerbiában gyártott gép. Alkatrész ellátása ennek is olyan, hogy kaptam én a súlyúgyűjtőtől egy telefonszámot, egy e-mail címet, ahonnan lehet alkatrészt szerezni. A Feri szórásvédő nélkül kaszát, ez az alkatrész, ami itt van, teljesen megegyezik a gyárival, nekünk eltört. Hát mit mondtak itt is? Ugye 31-es cikk számmal van ez az alkatrész, csak egybe lehet szórásvédővel késsel mindennel rendelni. Feri felszívta a mellkasát, legyártotta ugyanolyan, mint az eredeti. Beleterült egy órába, hajtotta, vágta, kalapálta, de szerintem tökéletes. Hát akkor működik mind a kettő, és megbízhatóan, tehát ipari szinten is, nem? Igen, ezt is beindítom. Erről a gépről azt kell tudni, hogy ár-érték arányban próbálták lekoppintani úgy a FS410 stílfűkaszát, hogy olcsó embereknek is, akiknek nem telik drágább gépre, legyen egy megbízható gépük. Az, hogy mennyire lesz tartós, nem tudom, de idáig nagyon sokat használtak, és nagyon meg vagyunk vele elégedve. Amit én egy kicsit furcsának találok rajta, az a könnyített berántó szerkezet, de működik, tehát nem hullik szét, mert próbálták azt is lemásolni a stíl javára. Én úgy gondolom, hogy valamelyes sikerült. Most minden azon is, hogy az alkatrészei nem tudom. Igazából csak külső burkolat szempontjából próbálták egy kicsit kopintani. Láttunk már vele 2 méteres gasztus késsel. Hát igaz, hogy a szórásvédő mindenhol alakott Ferinek, mert ehhez külön nincs egy gyári szórásvédő, hanem magát, ezt a kis szoknya peremet kell levenni, hogy a kés ne akadjon el. Ilyen minőségű kést lehet venni, gyárilag. Erősebb, mint a kínai, nem törik, nem hajlik, de a keresztmetszete, az átmérője kisebb, mint a stílet puszpárnák esetén, tehát a lassabb a haladta le. A hangja egész jó. Egyébként mind a két gép olasz Tesumek Damil fejjel van felszerelve,
amire én azt mondom, hogy kapott már betont, találtunk már elvele fát, költ, téglát, és még nem tört el, tehát meg vagyok vele elégedve. Neked ezt ajándékba kaptam a Schiffer Péter úrtól, ő a Stigánál dolgozik igazgató beosztásban. A lényeg az, hogy küldött egy önbefűzős damilfejet is, amit otthon hagytam, hogy megmutattam volna nektek. Ez egy alumínium poros damil. Tegnap hát körülbelül ilyen magas csilántot, vagy más egyéb buglát láttam vele, nagyon szépen szerepel. Sokan vitatkoznak itt abban, hogy a damil be kell leáztatni, vagy nem. Én azt mondom, be kell, pontosan azért, mert a gyártó is előírja sokszor azt, hogy tényleg puszkvárnák esetén jobb, ha beáztatott.